Sziasztok! Egy hármas kapcsolati kirakást csinálok, ahol a középső személy az nő, és ez lehet természetesen nem csak hármas kapcsolódás, hanem négyes is, mármint úgy értem, hogy a középső személynek és vagy ötös mindkét társnak is lehet akár, de ez lényegtelen ebből a szempontból. A lényeges az, hogy itt a középső személy hogyan éli meg a kapcsolódását egyik és másik kapcsolatban, illetve abban a kapcsolódásban a társak vele való viszonyukban. Tehát akkor ez az olvasás, ebben az olvasásban ez a páros, ők akik együtt élnek, mindennapjaikat együtt töltik, ez a páros pedig egy olyan kapcsolódásban van, ahol nincsenek együtt, és lehet, hogy ennek a társnak van másik kapcsolata, az is lehet, hogy nincs. Mint mondtam, ez itt ebből a szempontból nem lényeges. Úgyhogy ilyen módon készítem el ezt a kapcsolódást, vagy ezt a kirakást. Ezt kérlek, hogy a ti kapcsolataitokat ennek vessétek, vagy ennek megfelelően hallgassátok. És hozzá is kezdünk. Arra vagyok kíváncsi, hogy milyen az a kapcsolat, amelyikből a középső személy, aki nő, együtt él a mindennapokban a társával. Tehát arról a kapcsolatról mit lehet megtudni, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, milyen az a kapcsolat, ahol a középső személy együtt éli az életét a társával. Mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról? Láthatóan az bizonyos szempontból értékes kapcsolat, bár maga a kapcsolódás az igazából csak inkább a megszokásokkal működik, a megszokásaiktól működik. Én azt hiszem, hogy ott nincsen nyílt kommunikáció a felek között, vagy legalábbis sok kimondatlan dolog van, amit egymásnak nem mondanak el. Hát valószínűleg többek között ezt a kapcsolatot sem, de megnézzük, hogy mit jelent itt az üzenet. Mit tudhatunk meg erről? Hát lehetséges, hogy itt a leginkább kimondatlan dolog az az, hogy mi legyen a kapcsolattal, illetve hogyha újra is kezdődött már, mert mondjuk esetleg lehetséges olyan is, hogy kiderült, és akkor itt újraindultak dolgok, vagy nem derült ki, de mondjuk a középső személy úgy döntött, hogy akkor ennek a kapcsolatnak ad esélyt, új esélyt, az derült ki ennek hatására, hogy hát mégsem működnek jól. Tehát, hogy nincs itt ebben érték, vagy nem látja meg az értéket, inkább így mondom. Akkor a féltékenységre kérnék szépen, hogy mi az itt, milyen félelmek vannak itt. Hát a félelmek leginkább attól, hogy milyenféle, tehát hogy egy bármiféle lezárás, az milyen akadályokat jelentene, mondjuk, vagy milyen nehézségeket jelentene a kapcsolatban, illetve, hogy az együtt élő társ részéről ez mennyire lenne akadályoztatva egy lezárás, vagy mennyire törődne bele, vagy fogadná el. És itt ez nagyban függ attól, hogy ez a kapcsolat egyébként, mint ahogy mondtam, tehát itt a szokásokra, a felszínes kapcsolódásra épül, tehát itt semmi olyat nem látok, hogy itt mondjuk a mindennapoknak a része lenne a vita, a veszekedés, nem jelenti azt, hogy nincs.
Csak hogy ez itt így látszólag nincs ok arra, hogy elváljanak, vagy hát itt a befejezésnek, és ebből a szempontból mondjuk a középső személy részéről lehetnek félelmek. De akár a másik személy részéről is, ha ő mondjuk sejt vagy tud valamit. Na és akkor itt most a házasságra kérek, hogy sejt-e, tud-e valamit. Nem derül ki, de az igen, hogy a középső személy itt hát nem túl jól érzi magát, mondjuk így finoman, hogy ebben a kapcsolatban nem érzi jól magát, talán ő éppen azért, mert hogy itt csak így nagyon felszínesen működik ez a kapcsolódás. Jó, akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolat hogyan van, mit lehet arról tudni a másik kapcsolatról. Ez a kérdés, hogy a fel nem vállalt kapcsolat, ahol nem élnek együtt, az milyen? Mi van abban a kapcsolatban? Úgy tűnik, hogy az mindenképpen egy olyan sors által előírt kapcsolódás, amiből a feleknek mindenképpen tanulni kell. Tehát mondhatjuk rá, hogy ez egy karmikus kapcsolódás, aminek lehet olyan, hogy ők már korábbi inkarnációjukban voltak társak, de mindenképpen volt közöttük akkor is már kapcsolat. Ráadásul úgy gondolom, hogy nem csak egyszerű baráti, megismerősi kapcsolat, de biztosan valami olyan, ami nem lett befejezve, ami nem lett lezárva, ahol egyik vagy másik fél úgy érezte, hogy ő rosszabbul járt, pórul járt. Általában a karmikus kapcsolatoknak ez a jellemzője, hogy ilyen előzménye van, és itt az látszik, hogy ebben a kapcsolatban nincs meg a felhőtlen boldogság pillanatnyilag, talán azért, mert a középső személy nem tudja eldönteni, hogy mit csináljon. Itt ő rengeteget gondolkodik rajta, és nem tud dűlőre jutni azzal, hogy most ő mihez kezdjen. Na és megnézzük itt a vágyakat, hogy mire vágyik. Mire vágyna itt valójában? Ő igazából a lelkében, vagy tehát nagyon mélyen a gondolataiban, a mély gondolataiban arra vágyna, hogy itt ne legyenek akadályok, hanem ebben a kapcsolatban ő hadd tudja megélni a jót. És miért szomorú? Megkérdezzük azt is, hogy miért van itt ez a szomorúság. Mert hogy van a másik kapcsolat, mondjuk így. És ez tipikusan azt mondanám, hogy az a felfogás, vagy az a nézőpont, amikor valaki ezt a kapcsolatot is, meg azt is szeretné, hogy ő ne legyen korlátozva egyikbe se, másikba se, vagyis hogy tulajdonképpen ő egy olyan kapcsolatot szeretne, hogy mindegyikből a jót ő megkapja, és akkor ne kelljen itt kompromisszumokat megkötni, meg áldozatot hozni, és itt most mind a kettő kapcsolatot a harmadik szem, vagy a középső személy szemszögéből néztem meg, hogy ők hogyan, az ő szemszögükből milyenek ezek a kapcsolódások.
szándékosan, mert most még nem arra voltam kíváncsiak, hogy a társak azok hogyan vannak, mert azt szerettem volna tudni, hogy itt a középső személy hogyan éli meg, de hát úgy láthatólag ő abban a szituációban van, vagy abban a állapotban, hogy ő nem szeretne dönteni, hogy ő mit akar kezdeni. Ez nagyon jellemző az életünkre, közben ezt szedem, addig elmondom. Szóval ez nagyon jellemző az életünkre, mindenkiére egyébként, hogy tulajdonképpen ingyen akarunk mindent. Mindent ingyen akarunk. Videót, boltban vásárolni, tudást megszerezni, mindent ingyen szeretnénk, nem akarunk áldozatot hozni érte, pedig, ahogy az apósom mondta régen, és az még a 50-es években volt divat ez a mondás, hogy nincsen ingyen leves, és ez így lelkileg is ezt tudom mondani, hogy semmit nem adnak ingyen, semmilyen boldogságot nem adnak ingyen, mert ahhoz mindig meg kell dolgozni magunkat, és már pedig itt ez a személy nagyon ebben az energiában van, hogy ő hogyan tudná mind a két kapcsolatból kivenni a jót a maga számára. Na és akkor most nézzük meg, hogy mit gondolnak egymásról, miközben ugye megkevertem a lapokat. Mit gondolnak egymásról az együtt élő társak? Kettőt kérnék szépen az együtt élő társ részéről, mit gondol a párjáról. Erre vagyok kíváncsi. És a középső személy mit gondol a társról. Lehetséges, hogy a társ úgy gondolja, hogy mostanában a középső személy az kicsit melankólikusabb, kicsit szomorkásabb, mint ahogy szokott lenni. Lehet, hogy olyan kedvetlen így a háztartásban, kedvetlen az otthoni dolgokban, és de legalábbis nem olyan, mint régen volt. Miközben a középső személy meg láthatólag az érzelmek hiányát éli meg ebben a kapcsolatban, tehát hogy ő úgy gondolja, hogy a társa részéről hiányoznak itt az érzelmek, hogy itt nincsen kettejük között szikrázás, mondjuk így. Na, akkor a szomorúságra kérnék szépen. És a házra is kérek. Azon gondolkodhat az együtt élő társ, hogy vajon mi az, amit mondjuk szeretne a középső személy, és nem kap meg, ugyanakkor pedig lelke mélyén valamit érzi ő azt, hogy itt valami nem stimmel, hogy itt valami hazugság van a háttérben, valami ki nem mondott dolgok, de nem akar ezzel foglalkozni, ő azt hiszem, nem akar látni, valahogy ő másképp éli meg ezt az egészet, nem akarja, hogy ez így napvilágra kerüljön. Na, megnézzük itt akkor az ellenséget a középső személynél, hogy itt mit akar itt és a szerelemre is kérnék szépen. Mint ahogy mondtam, a középső személy részéről úgy látom, hogy ő azt hiányolja a társától, hogy ott nincsenek érzések, vagy legalábbis nincs az a szikrázás,
kettejük között. Nem csak az van, nem csak az nincsen, hanem úgy látom, hogy olyan nagyon mély dolgok sincsenek, ez mind ilyen felszínes kapcsolódási lap, ami itt van. Tehát, hogy itt ami nincsen, az tulajdonképpen a mélység. Nincsen intimitás, nincsen mély beszélgetések, nincs semmi olyan, hát olyan langyos víz minden. Tehát, hogy a középső személy úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy ez így ilyen langyos víz, meg a társa is. Lehetséges, hogy amikor összeismerkedtek, ez így nem volt jelentése ennek a dolognak, nem volt fontos, hogy legyen ilyen, de mára pedig úgy tűnik, hogy ő nála ez elkezdődött, hogy legyen itt kapcsolódás, legyen ilyen jellegű kapcsolódás is. Miközben ugye azt láttuk itt a társ részéről is, hogy ő mélyen belül érzi, hogy itt valami nem kerek ebben az ő kapcsolatukban, de ő nem akar egyelőre ezt így, nem akarja így felszínre hozni, tehát ő a halogatást, az eltolást választja. Na és akkor megnézzük, hogy akik nem élnek egy fedél alatt, azoknál mi a gondolat egymásról, tehát mit gondolnak egymásról azok a felek. És akkor itt kérnék szépen kettőt, először a középső személy mit gondol a fel nem vállalt társáról, és a társ mit gondol a középső személyről. Lehetséges, hogy a középső személy úgy érzi, hogy itt van valaki még rajta kívül, vagy ha az a helyzet van, hogy ő mondjuk idősebb, mint a társ, akkor ez a tény, ez problémát okoz, vagy problémát jelent a kettejük kapcsolatában, illetve a társnál ez problémát jelenthet. Miközben a társ meg azt érzi, hogy itt valami baj van a kettejük között lévő érzésekkel, valami elcsúszott, valami nem jól, nem úgy van, mint régebben volt. Na és akkor most az özvegyasszonyra kérnék szépen. Láthatóan az jön ki, amit nagyjából mondtam, hogy itt vagy van valaki, és inkább erre van itt esély ezek alapján, hogy úgy képzeli, úgy gondolja, hogy a másik személynek van még valaki, akivel mondjuk úgy jól el tud lenni. Lehet, hogy tudja, és ezért érzékeli azt, hogy túl jól el van azzal a másikkal, vagy pedig azt sejti. Na de nézzük a hamisságot. És miközben nem örül ennek, hogy ez így van, azért azt magában mégiscsak elfogadja, hogy őnek is van valakie. Tehát, hogy ez így nem igazságos az ő részéről, hogyha ő ki akarja sajátítani magának a társát, hogy annak ne legyen senki, miközben ő nem akar lemondani az ő vele együtt élő társáról. Na és akkor megnézzük, hogy a betegségre mit tudhatunk meg, tehát miért gondolja, hogy a harmadik fél, hogy itt nem úgy mennek a dolgok, ahogy korábban, és a szerelmemre is kérek. Lehetséges, hogy itt azért van ez a hiányérzet benne, hogy nem érzékeli olyan erősnek, olyan lángolónak ezt a kapcsolatot, mint korábban, mert hogy nincs elég találkozás, vagy nincsen annyi találkozás,
vagy amikor találkoznak, akkor már megváltozott a kapcsolódók, megváltozott a találkozásuk, és amikor pedig a betegségre, amit kértem, hogy az pedig olyan, mint hogyha a vágyaik is egy kicsit eltávolodtak volna egymástól. Tehát vagy az értékrendjük változott meg, vagy pedig valami a háttérben megváltozhatott, így, és akkor ennek a megnyilvánulása az, ahogyan most a kettejük találkozásai lezajlanak, és ott, ami ott történik, meg ahogyan ott ők egymással viselkednek. Igen, ez megtörténhet, jellemző lehet, hogy amikor egy ilyen hármas kapcsolat csak egy bizonyos problémának a elodázása miatt jön létre, mert a középső személynek mondjuk a meglévő kapcsolatában kellene változtatni az életén, akkor ehelyett, mert ő nem változtat, nem lépi meg, akkor inkább szokta azt kívánni, hogy akkor bár csak lenne valaki ilyen, meg olyan, amolyan, aki ezt így megvalósítja, és akkor szokott megérkezni a harmadik fél, aki pont azt az űrt tudja pótolni, amire neki szüksége van, és ha hiszitek, hanem ez tényleg így van, de azért, mert ezt pont így csinálják a föntiek, hogy nézze magával szembe az ember fia vagy lánya. Hát a legritkább esetben ezt csináljuk, de akkor most megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt együtt élő pár tagjai. Először az társ mit érez a középső személy iránt. Erre vagyok kíváncsi, mit érez a középső személy iránt, és a középső személy a társ iránt. Mit érez? A társ nem tudja, hogy mit csináljon, nem tudja, hogy mit érezzen, nem tudja, hogy mit évül legyen ezzel az egésszel. Ilyen teljes bizonytalanságot él meg, miközben a középső személy hasonlóan gondolkodik, de ő valahogy ide belekeveri azt is, hogy azért nekik dolguk van még egymással. És akkor most a bíróra kérnék szépen. Mit kell még? Appá! És a sors szerencsére is. Itt az látható, hogy a társ abban bizonytalan, hogy itt most esetleg a középső személy válni akar, vagy mit akar valójában. Olyan, mint hogyha ő ezzel magában viaskodik, ezzel az érzéssel, hogy ha válni akar, akkor ő mit képviseljen, de egyszer így gondolja, hogy ha ők elválnának, akkor annak milyen anyagi vonzata lenne, másszor meg azt gondolja, hogy jobb lenne, mert hogy akkor nem kellene neki nézni a szomorú arcát egész nap, már amikor együtt vannak. Szóval, hogy itt, és akkor felmerül benne az a gondolat is, hogy akkor most lehet, hogy van valaki ilyen, és akkor azért ilyen tulajdonképpen a középső személy. Tehát, hogy ő ilyen teljes bizonytalanságban van, nem tudja még mit csináljon, nem tudja, hogy mit gondoljon. A beszélgetést azt nem gondol. Tehát, hogy nincsen ott az érzései között az, hogy most akkor erről beszéljünk, mint ahogy az előbb is kijött, tehát, hogy ő nem akarja itt kiugratni a nyulat a bokorból, ő inkább lapul, élvezi a pillanatnyi csendet.
Miközben ugye mondtam, hogy a középső személy hát úgy gondolja, hogy nekik együtt dolguk van, de akkor itt az állandóságra kérnék szépen, hogy miért gondolja így. Hát gondolja, de miért? Az ajándékra is kérek. Túl nagy lenne az áldozat, amit neki itt hozni kellene. Tulajdonképpen ezt így tudom összefoglalni. Ezért gondolja ő, hogy nekik így esetleg együtt van dolguk, mindegy, hogy milyen ez a kapcsolódás, de itt azon jár az esze, hogy mennyire esetleg mennyire dimenzionálja, vagy túl az érzések fontosságát, mennyire lihegi túl mondjuk azt, hogy itt lenni kellene szikrázásnak kettejük között, és hogy a múltban a reményeik, ahol van gyerek, akkor itt azzal is összefügghet, ahol nincs, akkor itt a remények megújítását, azt, hogy hogyan tudják ők megvalósítani, szóval, hogy itt, amit az legelején, amikor csak a kapcsolatról kérdeztem, ott is azt érzékeltem, hogy ő nem akar ebből úgy kilépni, csak valami más szeretne. És akkor itt mindenféle indokokat keres és talál arra, hogy hát egyébként meg miért jó ez a kapcsolat. És itt ugyanezt csinálja a társ is, érzésileg, érzéseikben is, hasonlóan viselkednek, hogy láthatóan nincsen itt ilyen nagy egetrengető érzelem a két ember között, hanem mint ahogy az elején mondtam, hogy itt pusztán a megszokás alapján működnek, és nem is látom, hogy itt a múltban lett volna. Itt sokkal inkább a múltban is az lehetett, hogy amikor ők együtt voltak, akkor ez a testiségen alapuló, érzékiségen alapuló érzelmek voltak jelen, aminek ugye megvan a maga kifutási ideje, 8 hónap, majd max. 2 év, és akkor utána meg belesüpped valami nagyon silány, vagy úgy értem, hogy érzelmileg elhalványuló állapotba, és itt ez egy ilyen kapcsolódás. Ebben az esetben, ha erről van szó, akkor egy ilyen kapcsolatot nagyon nehéz felturbózni újra. Nincs meg az alapja. Taróban ugye ott van a torony lapja, és amikor a torony dől, az azért dől el, mert nem lett jól megalapozva. Egy párkapcsolat is igazából akkor van jól megalapozva, hogyha a két személy között valódi tiszta érzések vannak, nem csak a szenvedélyen alapuló érzéseik, hanem az igazi érzéseik, és akkor ehhez még társulnak világnézeti, meg lelki hasonlóságok, és akkor van megalapozva. Mondjuk, ha ezt a 3-at nézem, ha ebből a 3-ból 2 megvan még, akkor is elég stabil az a torony, de ha a 3-ból csak 1 van, vagy 1 se, hát akkor az biztos dől, és hogy akkor amellett, vagy abban az esetben életünk során végig kitartani, hát az egy szenvedés, amit általában, mint ahogy mondtam, hogy vannak ilyen karmikus kapcsolatok, akik együtt élnek, ott is van, tehát ott meg az ő esetükben lehetséges, hogy azt kell megtanulniuk, hogy hogyan csiszolódjanak össze, ha már egybe kötötték az életüket, tehát amit mondtam, hogy itt beszélgetés egyáltalán nem jött ki, hogy ők valaha is beszélgettek volna úgy igazán mélyen, komolyan. Még az is lehet, hogy
nem is ismerik a másik személynek ebbéli nézeteit, vagy ha igen, akkor azt nem szívesen hozzák elő, tehát hogy így ez a tipikus szőnyeg alá söprős kapcsolat, minden. És a jelenlegi nem párkapcsolatok, a jelenlegi életünk minden nehézsége, és az, hogy miért van ilyen sok lelki probléma, az azért van, mert az elmúlt nemzedékek során végig mindenki ezt a szőnyeg alá söprön taktikát folytatta, és ha hiszitek, hanem ez megy tovább a génekben. Tehát ez nem fog megoldódni. Megy tovább a génekben, a lélek inkarnációiban újra ismétlődik, és még jön a családnak a dolga is, és ez nem oldódik meg addig, ameddig nem állunk neki egyesével megcsinálni. És itt ez az agyonhallgatás. Ez egy nagyon-nagyon hallgatós kapcsolat. És nem lesz belőle igazi kapcsolat. De megnézzük a másiknál, milyen érzések vannak a másik kapcsolódásban. Kettőt kérnek szépen, hogy a középső személy hogyan érez a harmadik fél iránt, milyen érzései vannak iránta, és a harmadik fél hogyan érez a középső személy iránt. Hát itt most a középső személy azt mutatja, hogy itt vannak mély szenvedéllyel teli vágyai a harmadik fél felé, na és akkor kérek a szerencsétlenségre. És a vágyra is kérek. És bár nem minden úgy alakul, ahogy ő szeretné, ennek ellenére mégis azt látom, hogy itt azért kettejük között van olyan újdonságnak számító kommunikáció, vagy legalábbis a középső személynek újdonságnak számító kommunikáció, amitől ő kifejezetten jól érzi magát. Láttam már olyat például horoszkópban, amikor valakinek a tudattalanjába rejtve ott van a kommunikációra való igény, mélységesen mély igénye van arra, hogy ő meg tudja beszélni úgy igazából a társával a dolgait, és egész életig, és nem olyan társat választ, mert első körben általában nem azt a társat választja, hanem az ember, hanem azt, akivel mondjuk neki így a felszínen meg kell valósítani a dolgokat, de a tudattalanjában pedig ott van az, hogy ő neki nagyon-nagyon fontos, hogy ő a kommunikációs igényét megélje, és amikor találkozik egy ilyennel, akinek meg pontosan ehhez passzol a dolgai, akkor kettejük között ciporkázik a kommunikáció, és ez mindkettejüknek egy ilyen, hát nem is tudom, hogy mondjam, hogy milyen élmény, hatalmas élmény. Tehát mert a tudatalattiba ott volt mi a vágy, az A személynél, és nem tudta ezt megélni korábbi életében. Nem tudott róla ő maga sem, mert a tudatalattiában volt a vágy elrejtve. És amikor például egy ilyen típusú harmadik fél lépett be, aki pontosan ezt az igényét meg tudta, vagy valósítani, ki tudta teljesíteni, akkor ez volt az, ami őket így nagyon éltette, és hát mondjuk még ha mellé jönnek ilyen érzelmek is, akkor viszont az nagyon-nagyon jó kapcsolódásnak vagy jó kapcsolódás tud lenni, hogyha még a temperamentumukat is hasonlít, vagy egymáshoz tudják igazítani, inkább így mondom. De itt ez látható, hogy itt a középső személy részéről ebben a kapcsolatban
ezt az igényét meg tudja valósítani, bár az is látszik, hogy nem mindent, amit szeretne. Tehát ez nem egy olyan típusú, mint amit az előbb elmondtam, hogy az látszott a horoszkópból, de itt azért azt érzékelem, hogy ő viszont ezt az igényét megkapja. És akkor a harmadik fél pedig nem tudja, hogy mit akar tőle a sors, mint ahogy az előbb is láttuk, hogy ő bizonytalan, hogy most mi történik itt a háttérben. És akkor most a bíróra kérnék szépen. És a szerencsére is kérek. Mert valószínűleg eltávolodtak egymástól, vagy ritkábban találkoznak, vagy valamilyen olyan jelentős változás történt, amit a harmadik fél így él meg, hogy ők eltávolodtak, és mégis ott van benne az a mélységesen mély szeretet, és a bizonytalanság lehet, hogy azt azért van benne, mert nem tudja, hogy a középső személy hogyan érez iránta, talán nem ad hangot eléggé az érzéseinek, amin mondjuk nem csodálkozom, hiszen az jött ki, hogy ő azért ezt nem veszi annyira komolyan, mint amennyire a harmadik fél, de úgy látszik, hogy azért ez a kapcsolódás, ők mégis valamilyen lelki szinten egy pár, hiszen itt van a özvegy férfi, özvegy asszony, akik egymást nézik, és akik egyfelé tekintenek, tehát, hogy itt azért ez a kapcsolódás, ez sokkal mélyebb mondjuk, mint a másik, az inkább a felszínen lévő kapcsolódás. És akkor megnézzük azt, hogy mi várható a jövőben, hogyan alakulnak a kapcsolat. És itt most nem a középső személy részéről nézem kifejezetten, hanem úgy általában véve, hogy hogyan alakul a kapcsolat. Tehát, hogy most nem fogom azt így kihangsúlyozni. Együtt élő kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben. No, lehetséges, hogy beszélni fognak egymással, lehetséges, hogy a megújítás szándéka megjelenik náluk, és szeretnék esetleg azt, hogy amik viták vannak az ő életükben, akkor azt úgy megbeszéljék, megnézzük, hogy ki részéről lesz itt a kezdeményezés, esetleg tudunk erre valamit kapni, itt a bosszúságra kérnék szépen. Lehetséges, hogy a társ részéről, aki hát nehezen viseli itt ezt vagy a hallgatagságot, vagy a belső feszültséget, amit ott az előbb láttunk, hogy azért benne van ám sok feszültség, mert nem tudja, hogy most akkor mi lesz itt a vagyonnal, mi lesz a kapcsolattal, mi lesz ezzel az egésszel, és akkor lehet, hogy ő kezdeményez valamilyen, hát mondjuk provokációt is, tehát hogy így valahogy így beszólhat, és ebből adódhat beszélgetés, de akkor az üzenetre kérnék szépen. Lehetséges, hogy ilyen jelleggel szól be, hogy esetleg van-e valakije, bizony, és annak ellenére, hogy bár fél a választól, mégis tehet rá célzást, hogy egyes esetekben akár nem túl finom célzást, hogy bezzeg a másik kapcsolatban ilyen vagy olyan vagy, de akkor még a reményre kérnék.
nem kifejezetten a vállásról akarnak beszélni, hanem sokkal inkább arról, hogy hogyan tudnák a kapcsolatukat rendezni, ezt a bizonytalan helyzetet, a szokásokat, és nem biztos, hogy itt ki akarják élezni a konfliktust, amit ők megélnek a kapcsolatukban, hanem inkább azt gondolom, hogy itt ők mind a ketten valahogy a kapcsolat megtartásán törekednek, a középső személy is és a társa is, és ennek megfelelően alakul majd a beszélgetésük, ami mondom, hogy indulhat egy ilyen kis szurkapiszkából is, vagy egy ilyen kis egyszerű kis viccelődésnek ható dologból, amit ha középső személyként nézed, akkor érdemes nem túlságosan a szívedre venni, mert akkor az nagyon el tud fajulni, és azt, hát az nem biztos, hogy jó lenne, legalábbis pillanatnyilag nem az látszik. És a másik kapcsolatra kérném, hogy akik nincsenek együtt, ők azt hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, arról mit tudható meg. Ők úgy látom, hogy ez a kapcsolat valahogy így megmarad stabilan, függetlenül attól, hogy nem fog úgy olyan jól működni, mint régen. Lehet, hogy a harmadik fél részéről megmarad a reménykedés, a vágyakozás, attól függetlenül, hogy tudja, hogy ez itt nem úgy van. Nem úgy mennek a dolgok, ahogy jó lenne, de akkor megnézzük itt a levélre. Lehetséges, hogy lesznek itt akár lemondott találkozások is az otthoni problémákra való hivatkozással, amit ugye a harmadik fél nem túl jól él meg, és a szomorúságra is kérek, vagy bármi iskola kezdéssel kapcsolatos dolgok, és hát ugye az érzések háttérbe szorulása miatt lehetnek itt negatív megélések, szóval itt ez a kapcsolat nem lesz olyan előre haladó, mint a másik, ahol ott megvan az esély, hogy végre beszéljenek egymással, itt viszont inkább a stagnálás, a jelenlegi helyzet megmaradása látható, ami nem annyira rossz egyébként, mert nem romlik, de itt mindenképpen azt javaslom én, hogy érdemes elgondolkodni azon mindkét félnek, a középső személynek is, és a harmadik félnek is, hogy mit akarnak ettől a kapcsolattól. A középső személynek azért érdemes ezt a kérdést magában újra és újra feltenni, mert a másik kapcsolódásban ott, ha beszélgetésre kerül a sor, ott azért tudnia kell, hogy mit képviseljen, és a halogatásnak nem biztos, hogy pozitív hozadéka lesz, már úgy értem a döntés meghozatalnál, mert tulajdonképpen minden döntésünk jó. Nincs olyan, hogy rossz döntést hoztunk, csak egy olyan döntést tudunk hozni, amiből még tanulnunk kell. És ha ilyen szempontból nézzük a dolgokat, akkor minden döntés sokkal jobb, mint halogatni és tologatni a döntést, mert akkor bizonytalanságban tartjuk magunkat és másokat, míg ha meghozunk egy döntést, akkor kiderül, hogy ez kinél milyen reakciót vált ki, és akkor arra lehet reagálni. De hogyha csak így a fejünkben játsszuk le, hogy jaj, ha ezt csinálom, jaj, holnap meg más gondolok, hogy jaj, akkor azt csinálom, jaj, holnap után meg a harmadikat gondolok, tehát azzal saját magunkat őröljük fel, meg hát a környezetünket is, mert mint itt is látszik azért mind a két
társ érzékeli ezt a bizonytalanságot, tehát ez így nem jó senkinek sem. És itt én mindenkit arra biztatnék, hogy legyen határozottabb, ez mindenképpen szükséges, hogyha meg szeretnénk változtatni az életünket, még akkor is jobb a döntés. Van egy ilyen mondás, hogy a biztos rossz is jobb, mint a bizonytalanság, mert hogy a biztos rosszal szembe tudunk nézni, és mindenki, de kivétel nélkül mindenkiben akkora erőtartalékok vannak, aminek a létezéséről fogalma sincsen, és hogyha van egy biztos rossz, és ott valamit tenni kell, akkor ezek az erőtartalékok aktiválódnak, és egyébként meg csak ott szunnyad bennünk. És akkor ez adja meg majd a löketet ahhoz, hogy mi képesek legyünk megváltoztatni a saját életünket, hogyha az erőtartalékainkat kihozzuk magunkból, bárhogyan is alakulnak a dolgok. Úgyhogy itt ezt láttam. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok azt, hogy mit gondoltok erről, egyáltalán erről a döntésképtelen helyzetről, vagy a halogatásról, hogy azt ti hogyan élitek meg, mi az, ami titeket például halogatásra késztetett a múltban, mi a legnagyobb gát, miben tudna, vagy például miben tudna valaki, én vagy bárki nektek segíteni, hogy ne halogassatok, mi lenne a segítség számotokra. Ezt szívesen olvasnám a kommentekben. Köszönöm, hogyha itt vagytok és megírjátok a lájkot és a feliratkozásokat is, és mint el szoktam mondani, a lájkokkal vagy a kommentekkel, ahova írhattok akár bármit, tehát nem feltétlenül kell a szívecske vagy a hüvelykúj, hanem akármilyen jelzéssel tudtok jelezni azt, hogy megnéztük, és pont, és nem kell más, mert hogy ez alapján tudja a YouTube számítógépe ajánlani másoknak is, hogyha ez így történik rá reakció. Ha nem történik reakció, akkor úgy értelmezi, hogy ez fölösleges bárkinek is megmutatni, de azzal is tudtok segíteni a csatornának, hogy a csengőt azt bekapcsoljátok, és akkor kaptok értesítést, hogyha én újabb videót teszek fel. Többnyire küld értesítést, bár azt tapasztalom néha, hogy sokkal később küldi, de azért mégiscsak szokott küldeni értesítést, akinek a csengőbe van kapcsolva, és ezzel is tudjátok kiegyenlíteni azt az energetikai egyensúlyt, hogy én ezt csinálom, és ti pedig valamilyen ilyen reakcióval reagáltok, mert így lesz minden egyensúlyba, így kerül egyensúlyba az életünk, és ez nagyon fontos, hogy elkezdjük kicsibe, aztán, hogy nagyba is jó legyen. Köszönöm mindenkinek, és ha egyénit szeretnétek, akkor a leírásban van az elérhetőségem, ott tudtok keresni. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!